Pacsekó mester úr. Üdvözlöm, üdvözlöm. Hogyan értékeli a mérkőzést? Hát meg kell valami, mi egy könnyedő délutáni focira készültünk. Ez egy barátságos torna. Eléggé meglepett minket, hogy az ellenfél ilyen komolyan vette a feladatot. Nem is értjük ezt a vad pressingelést a kapunk előtt. Szegény fiúkat most szereztük egy pár napja, aztán már ilyen kemény feladat elé kell állítani őket. Teljes felháborodással élem meg az egészet. Amúgy láttam a fantáziát, a játékunkban voltak ígéretes támadások, de labdák. Uram, 9-0-ra kikapott a csapat, ez hogyan értékeli? Hát vissza kell lapozzuk a segédletet, mert lehet, hogy rossz helyre kerültek az elemek, ezt meg kell vallani. A vezetőségekből hívott a meccs után, és arra jutottunk, hogy téga lehet a csapatban, mert az ellenfél nagyon ez mit jelent? Ez uram, felkavaró, amiket mond. Ez mit jelent, hogy tégla lehet a csapatban? Mi lesz ennek a megoldása a csapatnak? Hát nézze, 5 perc után tudták, hogy a széleken akarunk támadni, ez egészen hihetetlen, nem tudtunk kipasszolni a labdát se a szélre, egyből fogták az embereket, én nem értem, nem ehhez szoktunk hozzá, ahhoz a megoldáshoz folyamodtunk, hogy mindenkit elküldtünk. Mindenkit elküldtek, ez azért a mai futballvilágban, főleg egy La Liga szintű professzionális csapatban eléggé meglepő. Mi lesz így a megoldása? Mert azért jöttek új emberek, mint Kalmár, illetve a szélre tehetséges védő. Hát figyelj, szerintem egyáltalán nem gond néha kicsit visszamenni, visszafogni és újra felépíteni egy csapatot. Akiket igazoltunk, őket is elküldtük, bár rájöttünk, hogy ez lehet, hogy egy financiális baklövés, mert egyből leigazoltuk őket újra. Tehát ha jól értem, Karma ismét szerepel a csapatban, annak ellenére, hogy 10 perccel ezelőtt kirúgták. Újra megkezdődtek a tárgyalások, Almás Zsoltán? Így van, financiálisan nekünk ez nem probléma, hogy ilyen lépéseket meghozzunk. Igazából szeretnénk megújítani a modern focit egy-kettő érdekes húzással, amit még senki nem láthatott. Gondolom így a karácsonyi LEGO szettek azok kevésbé lesznek kiosztva a játékosoknak évvégén. Hát az majd eldő az új emberekkel, feladtunk álláshirdetéseket, az utcán plakátoltunk, bementünk a Giroszoshoz, mindenhol hagytunk egy-két flyert, hát ha megjönnek a minőségi játékosok. Van itt egy talpon álló 5 méter a törzshelyem, ott is a pultossal beszéltem, hogyha megfelelő ember talál, akkor mindenképpen jelezze. Számunkra jött is egy-kettő 33 éves fiatal úr, lehet, hogy nem tudnak még úgy mozogni, de szerintem ennél már csak jobb lehet. Olyan, rendben, úgy érezzük, ez méltó a klubhoz, újságíró kollégáinkkal, nagyon várjuk a következő mérkőzés alakulását. Ha jól hallottuk, visszaléptek a nyári kupától. Természetesen, hát azért ez egy méltatlan egy ilyen csapathoz, mint mi vagyunk, hogy ennyire komolyan veszik a feladatot, tényleg döbbenten. A 9-0 méltatlan a csapathoz? Nem, az, hogy az ellenfél így pressingel, hát egészen hihetetlen. Különleges interjú, köszönjük szépen, várjuk a következő mérkőzést a La Ligából. Én köszönöm. Üdvözlök mindenkit, ez itt a Gaming Cards-on, itt vagyunk újra az interjú után. Mit szólsz az Csekó mester szavaihoz? Bolond, és nekünk nincsen ráhatásunk erre a részre, kirúgtak mindenkit, odaadták a kontrollert a kezünkbe, hogy akkor nyomjuk, hát bajban vagyunk. Nézzük kemény át a csapatot. Hát ez érdekes emberekből áll, úgy szintén, viszont a felállás most már nem ez a wing taktikára épül, hanem a sima 4-4-2 standard, úgyhogy ebbe igazából bármi lehet. De az emberek ugyanúgy nem a legpengébbek. Csatárban van ez a Salazar, ez amúgy nem hát látszik, rossz, hogy a Giroszos ne találták. Hát a Giroszostól jött Salazar, meg Royas, meg Castro, meg mit tudom én mi. Ez az Adam se rossz, ő is elég fiatal. Illetve akit néztünk még fiatal, 19 éves Fuentes egyébként, úgyhogy ő mindenféleképpen be lesz majd cserélve, hogy kapja a játékot. Néztünk viszont új embereket, ugye, ahogy az interjúban is hallhattátok. Itt vannak az új emberek, akiket így ki lehet választani. Álvarez is visszatér a régi csapatból. Így van. Kalmár. Igazából ketten térnek vissza a régi csapatból. Úgyhogy őket nyomassuk is. Ismételtem. Gyorsan tudjuk ezt le. Kiborult rossz kávé. Kalmár mindenféleképpen akar meccsen szerepelni, ez egyértelmű. Múlkor volt egy jó fejese. Lehet arra gondolt a Csekó mester az ígéretes támadás alatt. Nem tudom, majd megkérdezzük. Kivásárlási ár? Nem. Zsoltikám azért. Nem kell felejteni Zsolt, nem akarjuk, hogy random eltűnjél a csapatból. És akkor azt mondja, hogy kellene neki... Nem emlékszem mennyi. Hát nem emlékszem én se. Az a baj, nem mi kezeltük a pénzügyeket, szóval. Hát nem vagyunk egy nagy pénzügyesek. Se ügyesek, se pénzügyesek. Na! Úgyhogy jó lesz így, megnézzük, mit reagál rá. Elfogadja, akkor mi is boldogok vagyunk.
ez talán nem vág földhöz minket. Ahogy hallottuk, van pénz itt Giroszra, meg így Flyerre, van. Meg Flyerre, meg nem tudom, karácsonyi Lego szetre, úgyhogy... Azaz. Jó, ez egy jó igazolás, akkor már eléggé gyenguszka, de majd belejön a játékba. Alvareznek neki nagyobb pénz kell. Ha... Ő jó, igen, ő jó volt. 20-as körül 20 ezer legalább kéne neki. Megadjuk neki, hogy játszom, mert amúgy is fog játszani, ő egy jó játékos, úgyhogy ettől nem félek, hogy nem lép pályára. Amúgy nem volt még ilyen profi csapat. Hát figyelj, ott a bónusz. Hát a bónusz azért az durva, azt le is vesszük. Amúgy, ha... Mindenkit elküldenek, szóval én még nem nagyon olvastam a profi foci világát. Max ilyen Kongóban meg, ha se többi helyen így előfordulhat, de... De a 9-0 után a taktikát át akartuk szervezni mindenféleképpen, és ez máshogy nem mehetett volna, mert büdzsébe meg most is ugyanúgy a 10 milliós keret van, tehát azt meg nem akartuk, hogy 250 milliárdos kerettel indulunk, annak sem értelme. De a 9-0 azért erősen átgondoltuk itt a dolgokat, mert nem a nehézséggel van a baj, mert te is világklasszison játszol otthon, és én is világklasszison játszok. Úgyhogy nem a nehézségi szinten volt itt a gond, hanem amit elcsesztünk taktikába. Oké, hát durva. Egyből kezdöm. RB pozícióért meg fognak harcolni a játékosok, ha csak nem a Fuentest átképezzük a másik oldalra. Így van. Az így mondjuk van. Egy egész jó lehet. Na és akkor itt vannak az új emberek, hiszen kéne egy csatár, akinek vannak trétje, ilyen playstyle-okat tud, meg minden ügyes. Igen, már abban a generatív játékosoknak, ha jól tudom, nem, nagyon nem bének, ad a játék. Nagyon-nagyon bének. Illetve van egy a kapus, akit néztünk ingyen igazolhatóba, hogy fiatal, és amúgy figyeld a reflexe 74-80. Igen, de... szóval itt ígéretesnek tűnik. Nem illetve... scoutoltuk le, de jónak tűnik. Illetve alatta van egy védő, akit meg én a Las Palmas otthoni karrieremből akarsz szerepelni a kapus. Úgymond a ismertség által, ha már így a foci világában vannak. De ő érte fizetni edző. Kell. Így van, úgyhogy remélem majd el tudjuk hozni, mert itt azért a 73-as védők vannak most is. Azért ott azért lehet izgalom, főleg hogy egyik se gyors. Igen. A pályára lépési bónuszt elveszük, minden más az nagyon korrekt. És marad is még pénzünk. Kicsit emel fizúján, de ez nekem belefér. Úgyhogy jön a horvát kapus, hanyas így lesz, van. Egy 70-es 73-as lesz azért szerintem. Én 70 fölött 74. Szeretnék. Nekem az a lényeg. Jó az igazolás. 72. Jó. 23 éves. Lehet, hogy aztán itt sűrű főleg, hogy nézd meg. Lesznek. Már most jobb a reflexe, mint meg a 73-as. A divingja. És kevesebb fizut kér. Igen. jó lesz ez, 4,4 milliót ér. Na, szerezzük már a másik ingyen igazolt. Meg a jó, mert tud elemet is tolni. Ő nagyon sok mindenre jó bufál, az azért ismert jár. Érte egy hát ismert a VB-n is ott volt a... Hát igen, ismert kiegesztár, a VB-n is ott volt télen a marokkói válogatottal, ha jól tudom, úgyhogy... Igen, még az arca is egészen hasonlít. Úgyhogy ez a része is rendben van. 3 éves kontaktus, nem kell kivásárlás. Jó sokat ér. Amúgy, ez a 22 van elgondolkodtató volt, de szeretnénk megtartani. És akkor neki fizetés viszont. Neki azért fizuba, hát szerintem 35-nál. Ja, félek, hogy nagyon bedurvul itt a dolog aztán. Hát és bónuszba is kéne adni. Az biztos, hogy a védőt, ha meg akarjuk szerezni, ott kell valami cserét is felajánlani. Nem lesz pénzünk, igen, nem lesz pénzünk. Elfogadta. Jó, lehet kicsit kevesebbet is tudtunk volna adni, de... Legalább akkor nem kell 3 évig. De Csakó mester azt mondta, hogy itt finanszírozásra nincsenek gondok, úgyhogy... Van pénz, úgyhogy rendben van minden. Oké. Okay. Már nyomtatják nyíregyen a bufál figurákat. Hát... bufál minifigura? Figyelj, eremben jelzi, de tudjuk, hogy csak ott fogjuk játszatni, csak ha valami nem, nagy nem, gáz nem. van. Na ez érdekes, mert 7 milliót ér. És neki jó, mert a víg futja is 5 csillag. Igen, az mondjuk hasznos lehet. Itt már 9-et ér, úgyhogy... Hát nekünk 4 milliónk van. Percenként változik a összege. Kiket tudunk? Van olyan játékos, aki... Salazar ilyen értékes, de durva. Nem, az a baj, hogy egyáltalán nem közép tudom. Pályán ez a Montoya, ez jó lenne, de kevés lesz nekik, az az érzésem. Na, az így... 750 ezer. Fullback, másik fullbacket adni érte. Nagyon keveset érnek a játékosaink, ez a egyik fő gond.
minden meg más. A csatárok közül ez az öreg, aki 34 éves, ez napokon belül egyébként le fogja dobni az értékét 73-ra, mert beállítottuk az edzéseket, és ahhoz képest még egész sokat ér. Úgyhogy őt adom, ezért más nem is tudunk adni igazából, és pénzbe viszont... Lehet egy... hirtelen megint 5 milliónk a négyről. Négyes. Nézzük meg. Kíváncsiak erre, mit mondanak, mert ez kevés, kevesebb, mint a 9 millió, de örülnék, ha elfogadnák. Exchange nem hetet. Kell nekik, viszont így mínuszba megyünk. Hát ez... Ez így baj. Mert én elhiszem, hogy ilyenkor lehet, hogy olyat megvétnő, leigazolod a vegát, aztán gyorsan becseréled valakire, de ez nagyon nagy csalásnak érezném. Hát eléggé. Bajban vagyok, hogy kit tudnánk adni. Kász. Felipe Royast odaadjuk, de ez se fog tetszeni neki. Az a baj, nem tudunk mit csinálni. Ha se tetszik neki, akkor... Pénzt muszáj hagyni a kasszába, hogyha valami van. Legalább egy milliónk legyen. Oh, ez tetszik neki. Ez tetszett neki. Elvesztettünk egy középpályás, de ugye jött Kalmár, úgyhogy annyira igen. Nem baj. De egy jó középpályás mínusz, viszont egy nagyon jó védő. Aki RB-ként is működhet, és mert 88 és ugye ezt beszéltük a múlkor, hogy a belső védőinknek, meg akik most is kaptunk, 60-as futásai vannak, és végre egy olyan védő, aki tud futni. Igen. Igen, minden meccsen jó, nem baj, elfogadjuk. Ugye 19 ezer jelenleg a fizetése, szerintem azt adunk egy 20-ast, vagy egy 19-et, azzal úgy nagy gondok nem lehetnek. Szerintem se, ezt teljesen tudjuk tartani, ez belefér. Ó, oh, figyelj! Ah, így nem. Leszedjük a bónuszt. Leszedjük a bónuszt, ez azért nem. Ezt megkaphatja, és akkor szűkösen. Hát nagyon, nagyon centi. Úgy, ja. Azt a mindenit. Ez elképesztő mód ki van centizve. Na várjál. Így, aha, hu-hu-hu, 8 eurónk marad. Az fém. Ja nem, mert van 5 eurós papír. Igen. Ajajaj. Hogyne? Na várja, hát... Oké. Okay. Ezt így le tudjuk nullázni, de akkor ezt így. Jó, hát figyelj, akkor... Ennél többet nem is tudunk neki adni. Azt a mindenit. Belement. De nullán van. Nullán vagyunk. Na most erre mit válaszol a vezetőség és Pacheco? Na, milyen ilyen érdekes összegek. Így hozzál ifi scoutot. Azt a kutya mindenit. Jó védő, igen. Minden pénzünket elköltöttük igazolásra, csak úgy repkedtek az összegek, úgyhogy össze kéne állítani akkor egy kezdőcsapat. Ezek már itt vannak, hogy pörgetni kell az időbe? Nem itt vannak. Á, már meg is jöttek. Meg is. Gyors vonat, gyors vonat. Nem tudom. Ez a 59-es az nagyon lassú. Futás az eléggé fontos lenne, hogy jól fussanak. Fuentes fejlődött. 70-es lett 69. Vagy 70-es volt eddig lehet, is? Lehet, 70-es volt. Ki volt. Ez a Montoya volt, aki nagyon rossz. Buffalnak nem tetszik ez a pozíció, de őt átirányítjuk majd estébe. Illetve a szélem. Mit játszik ő? Tudja az elemet. Hisztizik? De amúgy az estét is tudja, szóval nem értem, mit hisztizik. Igen, hogy nem tudom én sem, mert a szélem meg tök jó játszott ő. Amúgy ez jó pozitív, hogy lehet szélen. És nem problémázik rajta. Ez a Labrovic, ez kifejezetten biztató. Most 73-as a kapusunk, Reyes. Simán beadnám, hogy ő kezdjem. Én is. És fejlődjön szépen. Meg fiatalabb, ha jól tudom. És jóval fiatalabb, így van. Álvarez se rossz, és a Fuentes már akkor áttesszük LB-be. Tud játszani? Mert hivatalosan tud. Ő mindent CB-t tud. CB-t is tud, mindent tud. Oh. Nem is kell átrakni, mert tetszik neki a pozíció, akkor jó. Azért még ő padozik egy picit, csak hogy érezze a törődést. Ez a Gomez, aki itt nem jó. Ugye, ő RV alapból. Igen, kényszerűségből rakta be a játék. Kalmár. Oda kell a Kalmár, és akkor a Kalmárt meg megpróbálják egy picit feltolni. Buffalnál nem működik, ha csak nem is lehúzom. Mozgatjuk, hanem így alapból CF rányomunk. Oh, na hát! Aha. Ó, tökéletes. Lehet, hogy akkor hagyhatjuk így. Most már így szereti, hogy ugyanott van, csak más pozíciónak van mondva neki a helyzete. Hazudunk. Hazudunk Buffalnak. Jó, Kalmárnak is megmondtuk, hogy egy centiméterrel legyen följebb a pályán, és ez nagyon tetszett neki. Tapsolt örömében, úgyhogy... Fűszállal menjél fentebb, és tök jó lesz neked. Oké, okay, jó. Érdekes. LVB-t nem fogunk játszatni, őt ki is raktuk transferlisztre, úgyhogy jöhet be pénz a csapathoz, nem kell itt pánikolni.
Jó, szerintem ez így most ez a így keret. Jó, igen. Ez kicsit jobbnak tűnik, mint múltkor. Kíváncsi vagyok, hogy a Csekó mester emberei kiket sikről toborozniuk igazából. Hát igen. Meg ami fontos, beállítsunk most még így az elején, ugye egyből a bajnoksága kezdődik, mert visszalépett a csapat a hát igen, mondta, nyári kupától. Csekó mester ugye visszalépett. Hogy tegyük be a... Figyelek. Forma, ne a fitness, ne balance legyen az edzés, hogy fitness meg aha. forma, hanem hogy lendüljenek, szerezzenek egy kis sharpness, na végre az. Eszembe jutott ez a bonyolult hangol szó. Training plan, nézzük is akkor, hogy hogy is van itt, akkor azt mondtad, egy játékosnál beállítod, és akkor all out performance. Hát vagy kicsit fentebb egyel, és akkor tönte még ott még így. Kapnak egy kis fitness-t is, és akkor a uh-huh. háromszöggel be tudod állítani most a teljes csapatra. Játékos, 27 játékos, nagyon aztán jó. Nyilván a majd egy-két hét múlva meg visszateszünk be ellenzre. Aha, jó. Hát akkor figyelj, akkor ezt nyomatjuk, és akkor találkozunk az első La Liga meccsen. Így van. Na kérem szépen, match day van, Cádiz ellen. Idegenbe kezdünk. A Nuevo Mirandilla stadionba. Ah, de jó. És a Lego, vagyis, bocsánat, Collector stadiont, aki szponzia az egész karriernek, ezt köszönjük szépen. Hát ezt továbbra se látjuk meg, talán majd a következő meccsen. Hát igen, reméljük, stadionunkat. Hogy... Oké, pörögjön, nézzük. Nézzük meg, hogy a... Igen. Ekitike, figyeld már. Hova? Mondom, már zajlanak itt az igazolások, nem csak mi vagyunk aktívak a átigazolási piacon, és kikendrás tolnak. Aha, akkor figyelünk azért, a védekezésünk nagyon penge kell, hogy legyen. Ők előre rúgják azt, hogy Ekitike megindul. Hát, ezt meglátjuk, mennyire indul be. Én bízok az új védőigazásokba, hogy le fogja fejelni a labdát, nem engedi őket megindulni. Megnézhetjük a vendégmezőnket, a zöldet, amin gondolkodok elég erőteljesen, hogy... Be kéne szerezni? Amúgy be kéne szerezni, nagyon tetszik. Szállnak le a buszok. Ó, Csekó mester! És még a buszunk is zöld, nézz oda. Ez most érdekes, mert majd a hazai meg piros lesz a busz. Hát mondjuk itt van pénz, megmondta a Csekó, hogy nincs gond. Lessük meg, mielőtt belemegyünk itt a mérkőzésbe az ellenfél csapatát, amit a performance-nél. Mégis mi a helyzet? Figyelj, ahhoz képest, hogy fiatal 75-ös, ezt mi is elfogadnánk. Gomez azért az a vigyázni kell majd. Többiek amúgy Escalante egész... Escalante volt Barca, vagy nem Barca, bocs. Egész hasonlóak a ja. mi csapatunkhoz. Újjjjjj, a ledezve a kapus, ő nagyon jó. 82-es, az mondjuk Bruti. Igen. A padjuk. A padjuk az jóval erősebb, mint a Negredo. Pakker, tényleg. Ülj de öreg. Asztorolt, már őszül is a csávon. Veterán Negredo. Brutál. Hát erősebbek, de maga a kezdő az szerintem egész versenyképes, amilyen kell. Szerintem is szerint. Kíváncsi vagyok. A padjuk az izgi. Mert mi nem tudunk ilyen jókat cserélni. Meglátjuk, hogy mire megyünk velük. Hát remélem, hogy jobb eredményt érünk el. Kalmár? Hogy nyomja? Az öreg Kalmi. Azaz... És mi... Nem, azt hittem meg tudom tartani egy pillanatra. Volt valami szabálytalanság? Aha, odaléptem. Vagy Pacheco befutott a pályára. Pacheco, most azért kíváncsi vagyok, hogy milyen embereket verbúvált össze itt. Mi történik? Nyomtam, hogy ugye íveljem ki. Üvöltözik az edző a kapussal. Mi történt? Meleg pillanatok! Hát most üt vissza a giroszosban verbúvált csapat? Milyen lassan futott vissza. Izgultam. Az viszont jó. Buff! Buffal mit csinál? Így nem lesz válogatott. Rossz a messzáma, biztos. Az a baja. Az a 27-es mez a baja. Azt mondja, mit csinál? Ha majdnem ott volt az első gólunk. Aj. Pedig direkt kikerestem egy tök jó gólzenét is. Milyen Lego stílusú. Még nem is hallottad. Tényleg. Meccs közben én sem. Mert még nem lőttünk gólt ebbe a karrierbe, de most Buffal! Mit csinál Buffal? Nem ezért hoztunk. Ez döbbened. Nincs girosz ebédre. Ez hihetetlen. Ez megint hogy maradt ki? Hát annyi húst meg pitát rakott össze. Nem kér bele csípőset, hogy mi baj én van? Nem tudom. Okay. Nem akarom még elszólni magam. Kalmár Zsolti. Ó, micsoda indítás. Az kész volt.
Nem jön neki? Ádám? Kulcs! Ledezd már! Csak kivétel. Na, én adom be neked. Nem volt egy nagy beadás, de ebből talán még lehet valami jó. Rámegyek a pasztra. Ádám bácsi! Épülnek a kockák! Azaz! Mekkora gól! Ez nagy volt. És én azt számítottam, hogy jobb lábbal tekeri el, nem ballal ugye a hosszúba, de így itt volt. Itt a wingfoot, az... tehát tüzelt. Így volt pikáns. A visszapassz. Három ember mellett. Na erre kíváncsi vagyok, ez hogy ment el ott. Eltekerte három ember mellett Ádám bácsi. Hogy csinálta? Lába között? Ez hihetetlen, ez döbbenet ez a gól. Azt a mindenit. Hombolyból támad fel a LEGO FC. Ez az újra szervezés, ez jót tett. Ezek szerint. Hát ott a El Fatih, vagy ki volt a egyik szélsővédőnk, Giroszosába, úgy tűnik ott volna ismertség, húha. Jó, Nabrovic, a horvát, új kapusa lesz Horvátországnak. Válogatott be, hogyha ilyen jól véd. Neked fiatal, nagyon sokat fenyegetett még. Jó. Ne a 11-es pontra mutatásra, mindig megérzte, mikor kirúgást ítél. Örülj neki, nálam otthon be van kapcsolva a kezezés. Ja. Igen. Óha. Na, működik a taktika? Nézz oda! Ádám megint, most nem sikerült jól fejelnie. Micsoda, izék. Versenybaleset. Ászál az ár. Parák ezek a ellenfél emberei. Kurbello. Azt mondom, hogy ők is észnél vannak. Na, szabálytalanság megint? Marad elő szabály. Ah, oh, ojaj. Mi a pufa? Okay. Ujjjjjjj. Zsolti. A jó passz. Zsolti egy ilyen jól műveli a dolgokat. Tetszik, tetszik. Szándován. Nyomok egy beadást, figyelj. Aha. Jó volt? Jó, nagyon én vártam. A labda érkezett. Bufál. Olyan gyorsan jött a labda, hogy... Hát csak mondtátok, hogy meg kéne beszélni a taktikákat, úgyhogy én próbáltam jelezni, mit szeretnék csinálni. Emiatt össze vártam a megfelelő pillanatot. Nem baj. Ójaj. Ójaj, nincs ott senki. Elhoztuk az embereket. Újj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 
Ajaj. Mi történik? Mi történik itt? És Kalmár futott? Te futsz Kalmárra? Mm-hmm. Na, milyen harcias a magyar csávó. Szeretnénk majd több magyart a csapathoz. Így kiküldtük egyébként a scoutot. A maradék messzpénzből befolyó összemezeladások után befolyó összegekből. Ott futottam. Nem láttam. És ki tudtuk küldeni Magyarországra, hogy keressen még középpályást Kalmár mellé. Vagy akár szélső középen meglátjuk, mit hoz az emberünk. Nem bírom leszerelni. Jó. Szabó van. Hát, kér. Maximum ez azért. Nyomja neki. Ó, a precíziós passz. Azaz. Már elkezdtem egyre többet használni, és amúgy lehet, hogy jó dolgokat csinálni. És a rossz Szambuá, amikor Ádámnak vissza akarom adni a labdát, mert vele azért itt lehet művelni dolgokat. De rosszul ütötte ki. Nagyon rettentően rosszul. Volt esélyünk, csak nem tudtunk élni vele. Álvarez, miért? Miért gyors vagy? Védekezek itt a közepén. Jó, figyelek itt hát, ha meg tudom akadályozni a beadást, nem sikerül. Egy jó kifejlés. Áj, Salazar! Nem hoztam az embereket. Futok velük vissza. Baj.
Nincs baj. Azaz. Nagyon jó, nagyon jó. És jó. Még ez is működik. Salazar. Gyerekalmár. Az is jó, kedvencünk. Gyerünk már Ádám. Ádám. Akker, Kalmár ott várta a labdát. Na, jó. Még az első figyelj. Filmnek nem volt figyelj. Rossz, vezetünk. Itt az elején megint szorongattunk, működött igen, a taktika. Igen. Most az ellenfél öltöző. Most lesz, de gyorsan, mit mi van az a táblára felrakva? Most kell ilyenkor lelesni. Nézzük meg, hogy érdemes valahol változtatni. Hát ugye bufára kicsit haragsz. Azért volt ott kettő olyan kimaradt. Helyzet, amit így kihagyott. És nem tudom, ott az a Montoya srác, Max később behozzuk, de... Hát nagyon szomorú volt a... Amit ott kihagyott tisztán, hogy már 3-0 lehetne. Meg semmit nem nyomtál, simán előtted. Igen. Nem, irányítottam, simán előttem irányítva, hogy hova nyilván a hosszúba. De hát nem értette bufával, ami nagyon félre ment ott. Nem olvastál meg. Túl sok lett a hagyma. Füzetet, hogy hogyan kellene papolgatni a dolgokat. Úgy az mekkora jó. Labda Kalmártól! Szép lövés, bedobás! Mekkora labda volt Kalmártól? Miért? Ezt most nem értem meg én, hogy beadta Kalmár a védőkön átívelve, és valami nagyon félrement a lövésnél. Furcsa. Ott úgy csere. Majdnem mondtam, hogy nem futsz el, aztán Ádám jó. Az mekkora, az jó volt. Az jó, Salazar! Milyen durvát veled ez a ledez már. A vízes fűben. Ja, mert nem hazai stadion, mi locsoltuk volna, hogy becsúszunk. Így van. Most ez nem működött. Ja, próbálom előni. Á, nem. Inkább kipasszom, néztem, hogy lesen legyen. Azt már lehet lőni. Csak földbe rúgtam. Fernandez. Ah. De nem arra jön. Jó. Bakker. Jogi minőségű kapus van ott meg védelem. Jó. A blokk. A jó bufá. Próbálok lefutni. Jó. Az jó. Az nagyon jó. Behozom az embereket középre. Hátha egy beadással. Oké. Okay. Visszapassz! Az már lövés! Na, Salazar. Nem is rossz. Nagyon, ez szögle. Az Ádám gyerek. Hát ez Isten. Elképesztő. Ó, mester! És bal szélső, azt mondja. Igen. Figyel, adom középre. Jó, jó. Helyezkedek, próbálkozok. Ketten fognak. Nagyon jó a fejes, úristen! Milyen szebb kombinációt hoztunk össze. Ketten voltak rajta. Majdnem mondtam, hogy figyeld meg, ez egy jó szöglet lesz. Tényleg jó volt, már a helyezkedés is jó volt, meg odaadtad, ahova számítottam rá. Az nagyon király. Megérkeztünk volt. A karrierre. Ott fogják ketten, hihetetlen, és két ember felugrik. Salazar. Még csak szabálytalankodni se tudtak. Ez nagyon-nagyon jó. 2-0 a Cádiz otthonába. Ez egy jó kezdés. Nagyon Kalmár, király. Nagyon jó vagy. Nagyon király Kalmár. Néztük, hogy nem nagyon fog fejlődni. Meg fog rekedni, de sokáig nem lehet. Igen. Ebben a szezonban azért. Ezt előttem már egy szögletben reménykedtem, hogy jó, ott össze lehet. Bedobom középre. Magamnak. Ujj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 j
Kurbe jó, vagy mi a neve? Kur? Nem kell. Na, hát azért. Azt hittem kár. Nem, én nem vagyok olyan. Csak játékos neveket mondogat? Így van. Jó, hát... Megértem, hogy 18-as Ospina, hát igen. De jó, kapusa, Arzenálnak is volt a kapusa. Ujjjjj, szétcsattogott a kapufa. Már? Rendes renováció kell, stadionrenovátort el kell indítanom, és Cádiz otthonába felújítani a kapufákat. Hát mész az ellenfőtér felére? Felújításokba? Azt kell. Ez is pontosan passzol, ez a gyerek, szerintem 9-es feletti lesz a meccs végi rétingje. Na, ké. Gyere vissza. Hova? Mondjuk... Figyelj, nem hogy is jó.
Nem is újabb szögre. Azt hittem, ez egy elrontott dolog lesz. Kalmár helyett Royals, az a baj, túl jó Kalmár. Igen. Én nem tudom cserélni. A Buffal helyett majd megnézném azt a másik csatárt. Honnan kanalazta vissza azt lövésre? Amúgy még nem voltak ilyen statisztikai azok, amik nálam jelennek meg a karrierbe. Pályára van vetítve. Halo. 21-es. Ja, nem tudom, mi alapján dobja be, mikor úgy gondolja a játék, hogy... Meg olyat is mutat, hogy honnan mentek a lövések. Szalazalazá! Milyen jól passzolunk valamiért. Ez jöhet. Megérte feladni azokat az álláshirdetéseket. Most nem értem, milyen jól passzolunk, tiszta boldog vagyok. Na, figyelj, középre. Ah, szokásra nyom be középre, próbált ráhelyezkedni. Ah, ez most nem lett annyira jó. Ez nem. Nem is voltam ott sajnos. Vissza Ádám. Nem, megkerülős nyomnám és feltartanak. Hát, miért? Kalmár Zsolti. Mondom, hogy kell a kapufa felújítás. Nagyon nagy bajba a Cádiz, semmit nem tudott mutatni a meccsen szerencsére. Csak a kapufáját. Kalmárnak ez a lövése, te jó ég. Megint elveszük tőlük. Működnek a passzsávok. Buffal, mi van vele? Nagyon jó. Itt bent várom a labdát, hogyha... Kalmár! Hát a kapus van hát múlik. Ledez ma. Fog aludni, mert úgy elfárad, hogy... Eden. Lehozom, pihentetni kell. Na, benyomom. Most próbálom ilyen laposabban megint. Úgy. És onnan akár úgy visszapasszlövés valami. Nem, ez nem jó taktika. Ezt ebben azt nem túl gondoltam. Azt akartam, hogy kicsit még megyek vele, és ellövöm. Castro! Itt vagyok benne, nem vagyok le sem. Jó. Túl passzoltam. Kalmárhoz akartam hivatalosan odaadni. Lesérült valaki, jól látom? Igen. Bíró meg is állítja a meccset. Eltört a térde. Még paskolgatja az a másik edizet. Jó lehet, hogy vissza akarja rántani, tudod, hogy helyén legyen. Most kiment a térdet, vissza kell rántani. Mekkorát rávertem úgy, szegény meg. Majd megint piszkál, ne piszkál, már rosszabbul lesz csak. Hát ugye jó orvos. Hát ott kicsit meg lett kaszabolva, de hát azért ezt bírni nem volt kell, nem? Olyan nagy dolog. Kalmár visszaadja a labdát, sportszerűség azért megvan. Biztos vissza akarom. Nem adtam volna vissza, de ez vissza. Ujjúj, Szalazár! Ez viszont sportszerűtlen volt. Egyből a kapus kirúgásába Szalazár belenyúlt. Ez a Cádiznak a lehető legrosszabbul kezdődik a szezon sérüléssel. Mi fia, ha nem a Ledezma lenne a kapuba? Nagyon-nagyon megszívnák így. Támadásuk szép. Nulla. De nem akarom lenézni az elfet, mert mi is tudjuk, hogy milyen a padlón lenni. Bár a mester szerint jól játszottunk, úgyhogy figyeljünk. Hát a mester azt mondta, csak nem hazudik. Úgy van az. Főnök. Látta a fantáziát. Na. Iza. De ugyanúgy csak egyet cseréltünk meg a meccsön. Ja, remélem kettő, a következő kettő. Meccs nem a Barcelona lesz. Most azon rögök, a második szezonban vagyok otthon a Cádizzal, és valamiért az összes ellenfelemnek a következő ellenfel a Valencia. Ó. Ugyan érdekesen alakítja az IE a... Sorsolás furcsa. Sorsolás, ez mindenki a Valenciával játszik, csak én nem. Eljön a te időd. Kíváncsi vagyok, hogy itt lesz-e ilyen érdekes. Na most a legújabb kereteket letöltöttük, úgyhogy... Igen, most már Ramos is a Sevillában van. Rugdossa az öngólokat, minden. Á, nem érem utol. Jó, mekkora blokk, parádó. Ő pont egy csere, ezt fél időbe cseréltem be, úgyhogy ez volt a kicserét. Na most kicsit beszorított minket a Cádiz. Igen. De már vége a meccsnek szerencsére. Hosszabbításhoz. Még ott megindul Buffal fiú. Ha még jó lehet, lőd el, mert nem tudok utána menni. Ez valahogy old meg. Még egy szöglet belefér, Spori. Hogy ne férne bele. Na innen kitekeredik, mert figyel. Na. Magamnak nem. Magamnak jó. Mindegy egyébként, mert ez egy jó meccs volt így. Mind igen. A két fél időben. Azért szerintem úgy egész jól játszottunk. Az az elején az nagyon durván beszorítottuk őket. Haza is mentek a vendégszurkolók. Hát már vége a meccsnek. Most mit maradjanak egyértelműen. Igen, a Legó FC nyert. A második fél idő elején beszorítottuk őket. Azért a végén már leengedtünk, elfáradtunk. Buffal 4-szer próbálkozott 0 gól, azért az...
Na szép volt. De Buffel az nem. Valahogy hiába vásároltuk meg, vagy hát ingyen elhozhatóba, de nem váltotta be reményeket. Fel kell vegye a ritmust. Ugye nem vett részt a nyári torna, a felkészítő tornákon. Hol is volt valami bányában? A bányásznapokon. Bányásznapokon a bányában edzettük a játékosok. Nagyon biztató a statisztika. 18 lövés. Dupla annyiszor lőttünk kapura. Nálunk volt többet a labda, mondjuk tényleg ott a második fél idő miatt eléggé. Ez egész biztató volt. Következő rész elején szerintem a mi interjúban megszólaltatunk egy játékost. Mert kíváncsi vagyok, hogy az edző után egy játékos, aki így, ja, főleg még lesz egy bajnoki mérkőzés, hogy igen, kettő igen, meccs után majd, hogy értékeli. Ja. Majd hogy értékel utána. Most viszont menjünk tovább. És kíváncsian várom a következő ellenfelet. Na nyomjuk akkor. Sevilla, nulla egyből, pontos. Egyből egy nehéz ellenfél. Hogy is állunk? Hoppá, Lego FC második? Na nézz oda. A jó Legoland. És a Sevilla játszott mérkőzést, és mínusz kettes gólaránya van. Kíváncsi vagyok, hogy ez hogy alakult ki. Még. Valencia. Mondom, mindenki a Valenciával játszik. És 2-0-ra kikaptak a Valenciától, ami egészen érdekes azért, mert nem minden, hogy ekkora a különbség a két csapat között. Ez egy jó meccs lesz szerintem. És megnézzük a Collector Arénát. Tényleg, hazai a játék leszünk. Tévesen Estadio de las Artesnak írja, de ezt tudjuk, hogy nem igaz. Nem ám. Hiszen át lett nevezve. Castro Development-je jól alakul. Na, nézd, a fejlődik itt mindenki. Fejlődik 32 ennél. Évesen, figyelj, még tovább csapatnál. Neki. Ez hihetetlen, hogy 32 évesen még fejlődik. Amúgy ez tök jó. Úgyhogy ennek örülök. Néhány játékos kölcsönbe adtunk, ugye. Ez is látszódott, és akkor mehet akár a match day, hogyha jóra nyomtam. Nem sikerült jóra nyomni. Az egy kör lett az X. Remélem elmentette a... El. Már megy a match day, nézd oda. Na, hogy áll fel? Mi ez a fejetlenség? Januzaj, jó Isten! Jesus nevez. Hormigo, Deniz... A Mariano tudod ki, aki a Reálba szemben, tehát hogy odavitték, hogy következő Benzema vagy nem tudom ki, aztán igazából nem játszott kb. Egy percet sem és kapta a fizetést és nem akarta elmenni, úgyhogy most lejárt a szerződés. Úgyhogy csodálkozom, hogy valaki elvitt a Mariánot. Ezt most nem értem, hogy ez most mi akar lenni. Ott van Rakitic is, meg Olivier... Jesus nevez. Miért nem játszik Rakitic meg Ramos? Én nem értem ezt a sok kép nélküli dolgot most a új játékban amúgy, mert a vegának sincsen fotója, okay. Pedig meg van csinálva a játékos. Én se értem. Na mindegy, valamit változtassunk, team management, másik kapust megnézzük, hogy ő is jó. Nézzük meg Reyes-t. Nézzük meg Reyes-t. Ez a Fuentes szegény nem kapott semmilyen lehetőséget. Igen, most lehet, hogy fogunk cserélgetni. Úgyhogy a Pedro, oh, na, Párton nagyon jó játszott. Jó, igaz, Franco igaz. Kurbe, ő marad. A Kurbli marad. A többiek meg már szóra se érdemesek, úgyhogy egy pici csere, de aztán megnézzük, hogy mi a helyzet. Buffal a Salazarnál ennyivel rosszabb, ez mondjuk amúgy szomorú számomra. Aztán már azt szomorú, hogy képes volt kihagyni. És a Kalmár meg rákültem 30 méterről, és úgy kilőtte a kapufáját, hogy az kicsit lentebb megy. A mezeknél azért a mezek nem jók. Hazai mez. Az. Úgyhogy fehérbe lesz a Sevilla, ők is hazai mezbe fognak játszani, és akkor így talán normálisan meg lehet különböztetni. Mi meg a nagyon szép hazai mezünkben, így van. Peti is mondta. És a hazai stadionban, amit már jól ír ki a játék, Collector Arena, World Class nehézségen, 6 perces meccs, menjen, pörögjön. Nézzük már a stadiont, mert még nem láttuk. Na, érkezik nagyon a... szép a lépcső. A korlát, az parádésen meg van csinálva. Óra, úristen, óra milyen digitális van. Óra. Azt a minden. Nézzük már, analóg nem. Tűzoltó készülék, kuka. Így. Passzolgatás. Kifáradt Sevilla játékosok. Na most elfáradt, most fáradszak magukat. Csekkó mester ott még elbeszélget. Van valami a háttérben, jól néz ki ez a stadion. Szép, látom, világítak a lámpák. Újra talál, hát megint kezet nem találkoztak az előző percben. Elfelejtették. És a kivonulás, jól néz ki. Azt nem értem, hogy a... Mely nem jöttem rá. És lehet, itt tudjátok, hogy be azt állítani, hogy a felállásokat mutassa meg a játékosokat, mint a való életben, meg az előző FIFA-ba. Vagy ez már nincs ilyen beállítás.
kis hiba, ismételtem. Ez mondjuk jó kérdés, mert nem mutatja. Igen, mert én nem jöttem erre rá, hogy ezt külön be kell kapcsolni valamit, vagy ez, az új, ez is egy újítás, hogy nem látod egyszerűen. Húha, majdnem átpártoltam. Ja, igen, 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 ez, ez mondjuk érdekes. Majdnem egyedül lejátszottam a meccset közben. Az is szép lett volna. Álvarez, figyeld! Mint egy gyerek, akinek ki van húzva a kontroller, tudod a képen. Nagyon jó. Hova futok? Ott vártam, ott vártam üresen. Tudom. Nem tudom, hol futottam. Na ki igazolt? Ja, nem. Hoppá. Debütálás. Dillman. Hát, Demién. Dillman, nem mindenki ismeri, debütál. Hát igen, is lehet nem amúgy 60? Ezt meg kell nézni, mi történt a Sevillával. Mindenkit eladtak, vagy... Miért B csapat, vagy C csapattal jár? Vagy lenézik a Legó FC-t, és most fognak bűnhődni. Hát nagyon megbűnhődik, akkor lenézik, mert... Szétcsesszük őket, hogyha ilyen 60-as játékosokkal vannak. Szét kurbeljózunk őket. Kurbeljózod? Kurblizom. Én le sem vagyok. Nagyon jó. Bufá. Ott azért itt lehet most... Még egyszer. Mozogni a Sevilla játékosok között, azt figyeltem meg. Lehet, hogy tényleg ilyen totálisan célcsapat érződik rajtuk, hogy Bufál ellövi. Ezek a blokkok. Miért? Megvan, Salazar. Nagyon jó. Saját játékot te voltál? Nem, én esküszöm nem irányít. Hát jó, oké. Szabó tálom, én vagyok a tégla. Szabó tálom a meccset. Ez meg egy beadás volt. Ugyan, nagyon jól néz ki, megy le a nap. Ott van a sárga vasak, nagyon király, fizetős Abada. Volt. Hát mindenki ismeri Abada. Drága volt a sárga vas a stadionban, de itt mindenre van pénz. Úgyhogy a fémszínűeket egyesével lefestegettük. Hát én azt hallottam, hogy az elküldött játékosok mielőtt elküldték volna a büntetésből, még le kell lefessék a stadiont. A stadion vasat sárgára. Kalmár is ugyanúgy lefestett, aztán leigazolt újra. Igen, ingyen munka, robot. Nézz oda. Januzaj, na ő már tényleg nagy nevű játékos. És ennek függvényében elég jól játszik. Megvan az első gól. Ki volt az? Hát ezt elébe kijátszottak. Kit kell elkapni utána? Okay. Nagyon kijátszottak. Hát a Januzaj az kulcsfigura volt ebben. Kapusnak jó a debütálása. Honnan így beadni? Mi volt? Hú, a kamera érdekes. Nagy széles látószög kicsit megszaladt. A kapus az igen, az megborult azzal, hogy kijött, úgyhogy nem hívtuk ki szerintem te se. Én nem nyomtam. Nem hívtuk ki a kapust, mit csinált. Ha bennmarad, akkor szerintem több esélyet van védeni, de hát majd a mester megmondja. Ádám már megint egy jó passza, és Fuentes, aki elképesztően fiatal és nagyon jó. És kölcsön se kellett adni, mert 70-es, tehát azt már nem adnám kölcsön. Nem. Ezzel már simán játszani. Majd fejlődik nálunk. Ó, Kalmár! Kalmárról lepattant. Még egy rossz becsúszás. Egymásnak megyünk, zseniálisak vagyunk, ez a védekezésünk, ez félelmetesen jó volt. Az meg lesz. Ez lesz volt. Ez lesz lett volna, hogyha tovább megy. Ez az. Salazar! Badé belépett. Kapus támadás jön össze. De legalább megzavartuk. Jól lenéztük a Sevillát, aztán nézed, hogy igen, az aztán... Egyből büntettek. Nem ők néznek le minket a végén, hanem mi a őket. Cadizt megtiszteltük, ezt nézed, ott meg megvan a 2-0. Megint lesre futok Bufállal. Nehéz ebben, hogy simán lesre tudjuk futatni a játékosinkat. Nagyon könnyű. Illetve a védőinkkel el tudjuk cseszni a les taktikát azzal, hogy befutunk a vonalon belülre. Semmit nem ér. Jajjaj, nagyon keményen játszik a Sevilla. Elég jó. Nevász. Ú, ez a szél, ez veszélyes. Januzajra nagyon kell figyelni, jó ég. Ó. Középpálya meg a védelmük az, amit én... Hát ez hihetetlen, elpattam Kate-től. Megint lesz a futás. Á, megint! Nem igaz! Az jó, az, most ez jó. Csak nincs benne senki, aki segítene. Ezt egyedül kell megoldani, vagy Kalmár? Bufá! Nem, Bufá nem tud gólt lőni.
Hihetetlen. Ha nem mellé lövi... Megzavarja a hálóminta, a legós fekete-sárga hálóminta. Ugye az SCH-s? Hát nem tudom, nem tudom. A darázs. Bármire rámondhatjuk. Darázs szín. De gondolkodok egy jó lövésen, de nem tudok úgy helyezkedni. Az meg egy szöglet, az korrekt, na abból már... Tudunk veszélyeztetni. Csináltunk jó dolgokat. De benyomom középre. Saját magamnak. Ez meg már lövés! Francba. Ja, meg ő védő. Igen. Aha, akkor ez volt a... Most mind a kettőn felmegyünk. Zseniális. Igen, ezért jó megismerni a játékosokat, mert tudjuk névről, hogy ki védő. És akkor vele nem kéne lőni, ugye? Salazar nem tud lőni. Salazar nem tud, megint. Csak előttem egyenesen. Igen. Mondom, nem akarok cifrázni vele. Egy jó páversát volt. Bele a blokkba. Vissza meg. Nagyon az jó. Ordán. Ormigó, micsoda neves. Zarzana. Ajajaj. Ez egy gyengébb szél lesz a Vienna, ez az alsó igen. rész. De mégis megoldják, hogy te menjen a labda. Mariano. Szétvernek minket. Lehet, hogy Károlyt megbontani az előző meccsen a kezdőt, és velük kellett volna kiállni. Azért Mariánótól gólt kapni. Jó, szétverem az asztalt. Az ennyire nem kell idegesnek lenni. Hát én mérges vagyok, mert ez nem a top Sevilla, akkor se. Jába mondunk itt bármit. Hát ez nekem nem. Az elén, amikor ott voltunk, mozogtunk a kapunál, felcsillant a szemem. Hogy itt, na. Most meg nem érjük utol. Az emberéket pedig állva ez 80-as futással van. Bárdó elpasszolja, nem igaz. Reyes. És más cserét kínál fel, de nem Kalmárral van a baj. Nem. Hanem úgy kompletten megint nem érzem azt, hogy most működne a csapat. Még hazaiba vagyunk. Kint vannak a Lego Mini figurák a stadionban. Szurkolnak nekünk. Meg persze ti is. Ez se a kapusom bent láttam, múlott. Bent láttam. Akár. Ami jó taktikát ki kéne elszállni. Passzoljuk az üres területről, van jó. Emberünk. Jó. Nem sikerül. fúzd meg, azaz. Na, hát akkor passzol. Nem. Viaskodik. Ezt a Tavaresben láttam a fantáziát. Jó érdekezés. Befekszek elé. Nem. Semmi közünk nincsen azzal. Valaki vegye már el tőlek. Köszönöm. Jó. Nézzük meg az ellenfelet, és nézzük meg, hogy mit tudunk módosítani. Úgyhogy milyen poszton kell támadnunk, az a Januzájos, a Navaszos, az félelmetes. Sziasztatom, hogy Salazar konkrétan csak fejelni tud. Okay. 63-as, éreztem, hogy gyenge. Mariana Mariana 73, az mondjuk nem olyan rossz. Januzáj 77, Bueno 65, és a középpályákon kéne, nem szélen kell menni, mert szélen. Középen kell hátra fut, tud futni, védekezni Januzáj. Ordán, mondjuk ott meg középen ott van Ordán 80-assal, meg Oliver Torres. Hormigó megint ezen a szélen. Ez a Hormigó, egy szélen van a Zarazana, meg igen, a Hormigó. Ott kell menni a bal oldalán. Ezt kell kifigyelni, mert itt 60-asok vannak. Illetve ha a belső védő kifut, akkor is a bal oldalán, Mert a másik meg Bádé, meg Navas, meg már jó. Igen. A bal oldalon kell támadni. Nagyon jó. És Dilme 64-es kapus, tehát őszintén szóval annyi lenni a feladat, hogy kapra lövögetünk. Így van. Mert beakadott. És a bal oldalon kell menjünk. Oké, Baki volt jó, 78-as. Tehát majd itt lent, mert most pont arra fogunk támadni. Szóval, hát igen, itt, hogyha bedurvul és behozza a játékosait. Nyilván, hát ilyen gyenge, válogatott kapus. Lipcséből érkezett, a norvég. Bakker. Van esély. Okay. Bal oldalon kell, mert pont Ádám oldalán kell akkor menni, ami nekünk pont kapóra jön. Akkor Sandovált odarakjuk, hogy erősítsük. Én azt mondom, hogy a Montoyának milyen át lehet, hogy a... De nem tudom. Ám, hogy később. Rakjuk át Salazart.
ide, és nézzük meg, hogy... Hogy 78-as lövéssel... Szálázár. Miért mit nem művel? Nem. Mindegy, szeretni fogja azt a bufa. Szép, így. Mit művel? Hát miért, hogyha ellövöd a hosszúba, miért bedobás lesz? Ezt nem tudom, én sem nem értem. Jó, Branko még a Padro helyett, aztán ennél többet nem nagyon tudunk. Nem, majd behozzuk a Montreal szerintem a Buffal helyett, mert Buffal azért most is a kapufán kívül nem nagyon mutatta meg magát. Hogy... Ja, azért gondoltam, hogy áttesszük a másik oldalra. És akkor itt lent kell támadjunk a bal oldalt. Igen. És akkor elvileg ez jó lehet, ez a taktika. És a kapus meg minél többet lőni, mert 63-as. Így van. De ijeszgetni azért tud. Most azért csak amúgy beragadt a lövés, azt elárulom, tehát nem volt terben nálam egy lövés. Beragadt, mert megnyomtam, hogy szereljen. Hát akár egy beadás is, hát ha. Palmarinho. És ott a keze. Nem véd, hanem kiteszi a kezét és belelövöm. De minél többször. Turul. Na, hát Csakó mester ott nagyon. Mondja, figyelj, megint jön egy jó beadás középre. Ah, menjen, hát ott kell valamit kezdeni. Most nem. Visszaadom. Nem volt les, úgyhogy jó lesz Buffallal. Ez a Buffall amúgy, én többet vártam. Én nagyon sokat vártam Buffalltól. De miért nem hozza azt. Gyerünk már és húzza az időt. Fél. Fai. Les lett volna. Mindig. Hormigó, ő se egy nagy ember. Nem. Rá is rá lehet menni, de már más kérdés. Azt kell megakadályozni, hogy jó emberekhez oda passzoljanak. Én most hülyeséget mondtam, fent kell támadni, mert fent van a Sevilla bal oldala. Ugye nekünk lent van, de nekik fent, ha úgy nézed, hogy hogy állnak fel. Aha, mindegy. De mondjuk most, ugye ahhoz képest, hogy elméletileg a Januzaj oldalán támadtunk, szerintem nem volt vészes. Visszapasszolom. Az nagyon jó. Igen, itt van Salazar. Okay. Igen, itt kell nekünk. Az jó. De most Badé húzódott ki oda, úgyhogy ez megint nem egy nagy... Igen, hát mellette nem fog szemkönnyen elmenni. Akkor rotálja a meccs közben a taktikát. Lehet ilyen free-be van, hogy mozoghatnak, ahogy akarnak, és akkor viszont bajban vagyunk, mert mi meg nem erre készültünk. Nem gondoltuk, hogy ilyen jó lesz az el. Buffal nagyon gaca. Szólni se lehet vele, nem értem. Jó Torres. Hát ez hihetetlen. Nem bírom leszerelni. Még futok, megyek, próbálom csinálni, de... kevés sikerrel. Ájjájjáj. Nagy a gödör. Nem érzem, hogy bárhogy ki tudnánk ebből mászni. Nincsen beállítva, de nézzünk meg szerintem egy atakkinót, hogy mit meg változik a csapat, mert jó formán most már tök... Amúgy veszni való nincsen. Semmi. Hát, ezt nem bírom megtartani. Oké, és tényleg fönt kéne támadnunk, mert itt van a Navas Januzaj. Igen, fönt kell nyomni. Tehát ha elveszítjük a labdát, ez extrém veszélyes. Most mi van? Visszafúlja. Hát ezt nem hiszem el. Húzzák az időt. Az jó. Ádám bácsi. Vágj egy sprint, ez egyedül kell itt. Hagyjad ne is futtasd a játékost. Megoldom egyedül. Lőd rá. Ott van. Hozd a labdát, valaki hozd a Buffal, ne rúgd, fogd meg. Nem, még örömködünk itt. Hát ez döbben. Jó van. Két meccs, két gól. Ez az elfutás, ezt a Sevilla rontott el. Buffal rontolja? Mehet, nézzük meg. Ezt a Sevilla rontotta, ez nem egy olyan akció, amit mi alakítottunk ki. Igen, ezt a Sevilla szabadrugásnál oda passzolta, és ezt nagyon könnyű volt megindulni. Azt nem mondom, hogy visszajöttünk a meccsbe, mert... Egyáltalán nem. Gyere kapus, gyere, most hozom! Bocsi. Hihetetlen ez a Mariano. Ez döbbenet, hogy 5 éven keresztül nem játszik, és 73-asként ezt műveli. Én hoztam most ki a kapust, bízva abban, hogy... Én is azt adtam volna. Így megindul. De mekkorát tolt el? Amúgy szerintem a horvát kapusunk jobb. Jobb, ő fog játszani. Ő fog védeni.
Ja, nem is akarom látni többet. 4-1. Teljes kiütés. Hát földhöz vágták a Lego készletet, és hát meg is taposták. A kocke. Mondjuk ezt nem taposnám meg azért. Még zacskóba is fájhat. Mondta, ja, nézzük, mit tudsz rá, van, nézzük meg. Mondjuk kisodródott volna a pozíció, de egy szöglet azért lehetett volna. Azaz. Nézd oda. Ne, nem is rossz. Most már kiszögletre. De ez zúrva, hogy ennyire nem ütik a kapusok szögletre. Nem ott pattog ez a lapvonalon. Már én irreálisan sokszor néha. Ez hihetetlen, Denis, hogy 63-as most kapus. Már rálövöm minden onnan, hogy egy szöglet jöjjön össze, mert az... Az jó mi? Az jó nekünk. Három emberre ez döbbenet volt. Lepresszingálni őket. Gyerünk már. Valami legyen, na végre. És akkor azzal lehet menni. De ne oda, Kalmár, direkt felfele indultam az új csatára. Kalmár, innyó. Nyugi, nyugi. Teljesen be vagyok feszülve. Nyugi. Jó. Oké. Ne. Nekem mi nincs szabálytalanság? Tehát felrúgtak ott minket. Senkit nem zavar? Az komoly volt. Ez nagyon Premier League-es volt ez a becsúszás. Hát azt mondják, hogy a Liga is már azért kezd egy kicsit igen, durvább fizikálisabb, lenni. Fizikálisabb. Főleg az ilyen rangadókon, azok elég durvák. Minden verekedés, minden meccsen van verekedés. Hát ott az atletikusok főleg nagyon hát szeretik ott a balhét. Mondjuk ott van Messinek a testőre De Paul, szó. Hát ő meg mindenkit megver. Mindenkit megver, akármi van. Most már Amerikában, de attól még mindenkit szétver. Úgy kijátszanak. Valaki vegye már el. Köszi reje. 11-es. De mire? Mi történt? Labdához értünk a, mindig. Ez a bíró olyan könnyen ítél meg bármi. Erre na jó, takarodj már. El se esett. Erre még erősít. És még behozza a Gudelyt, te fogsz védeni. Ó. 5-1. Jöjjön tök minden. Nem lehet stílusosan kikapni ilyen 2-1-re, hogy miért kell szétlenni? Még a 3-1-re is azt mondom most már, hogy oké. Okay. De ez a Sevilla meg még erősít. Januzaj megérkezik 50 méterről, még oda csúszik. Szabályos is ráadásul. Ez döbbenet. Ez... Hát ez a... Ádám az egyetlen frankó ember a csapatban. De... Nem lehet tőle elvenni, ez hihetetlen. Lehet honosítani kéne majd a válogatottba. Jézus, úristen! 6-1. Mi nem lehet stílusosan kikapni? Már ezt a brigádot nem cserélhetjük le megint. Gyereke, kérjem már véget. Ez már marad így. Oké. Okay. Jöhet. De amúgy annyira rossz volt a lövés. Ilyen kegyetlen rossz lövés. Az újdonsült Suárez. Az is jó. És a végén a lövések nem. Nagyon gyenge. Elképesztően gyenge. Az, hogy az előző meccsen hogy játszhatunk, mennyire könnyedén nyertünk, mert élvezetesen, simán játszottunk. Ahhoz képest a hazai, hazai bemutatkozáshoz, rémgyengele. Borzalmas lett. Későrült a stadion a meccs közben konkrétan. Egy B csapat a Sevilla ellen. Úristen, pedig amúgy nézd jó, de oké, mert rálőttük mindig, de... De jó, de 63-as kapus azért beakadhatott volna egynél több. Legalább egy 3 lövés bemeltett volna. Hát a játék is majdnem 3 gólt jósolt, tehát jók voltak a passzok. Nem, mindegy, hát ez szomorú. Ez a része, ez annyira nem jött össze most. Mindenhonnan rálőttük. Szétlő. De... Na jó, az a kedvencem ott a izé. Oldalra, bal oldalra kinagy, az a Salazar. Az igen, az eléggé szarul néz ki.
Hát mindenképpen meghallgatjuk most már játékosokat, hogy erről mit mondanak. Igen. Mert ez egy borzalmas eredmény. Ismételtem, miközben az előző meccs miatt meg 3 pont azért van mégiscsak a La Ligában, ami nem számít rossznak. Legközelebb találkozunk, srácok, a következő részben. Ha érdekelnek titeket a focis kártyák, akkor nézzetek át a Futballkárcunk csatornára, illetve Mr. SC házhoz is. Ott lesz a link a leírásban, hogyha téged is megnéznének a saját csatornádon a nézők. Legközelebb találkozunk, köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!